eredménye rakétareménye. Utána lovaglás 42,28 másodperc alatt ezzel átvette a vezetést a lovas. Összevetés utolsó induló Cabai László az Ordonnal. Legalábbis megpróbál. Menjünk nulla. Igen. De ha nem, akkor is legalább tanuljon belőle. Ja. Legalább bátrak vagyunk. Ja. Ha csak nem addig leüt valami. Hát az nem baj, leüt. Vagyis hát bajnak baj, de attól még... Okuljon belőle. Így van. Nem megy olyan gyakran összevetést. Ez ség volt, ha jól láttam? Igen, fasza volt. Jaj. Jó. Gyere. Cabai László 4 Ordonnal, utána lovaglás 39,76 másodperc alatt. A futósokból első kezdve az eredménnyel. Ezt a versenyszámot. Cabai László.